Jó reggelt, egy kicsit elfáradtam tegnap Ricky Walden és Kyrie Wilson mérkőzésének 73 perces végjátékától, úgyhogy engedelmükkel most nem írok cikket, de azért elmondom, hogy mi minden lesz a mai napon, és mi volt tegnap. Két új továbbjutónk van. Ellen McManus ugye legyőzte John Higgins, nem egészen értem, hogy miért délelőtti, kora délutáni szakaszra tették őket, de hát így alakult, nagyon izgalmas végjáték volt, kicsit sajnálom, hogy nem tudott kiegyenlíteni Higgins, mert nagyon szeretem a döntő frémes meccseket, viszont vérzett volna a szívem McManusért, hogyha kikap 9-4-es vezetésről, úgyhogy 9-4-ig sokkal jobban játszott, mint Higgins. De hát végül is tovább jutott az idősebb skót, aki majd Ken Doherty-vel fog játszani a második fordulóban. Aztán a másik meccsen ugye Ricky Walden jutott tovább, itt érvényesült a papírforma, ez az utolsó frame elképesztő volt, 73 perc. Ez nem rekord, de azért nem volt egyszerű végignézni. És összejöhet ugye a tavalyi elődöntőbeli Hawkins-szal Waldennek, de van egy olyan érzésem, hogy ez nem fog összejönni. Majd kiderül, mégpedig kicsit puskáznom kell, ma délelőtt kezdődik 11-kor Barry Hawkins és David Gilbert meccsének második fele, 5-4-es Hawkins vezetéssel, és velük egy időben Judd Trump is 6-2-ről folytatja Tom Ford ellen. És itt azért azt elmondanám, hogy eddig senki sem mutatott közel sem olyan formát, mint Ronnie O'Sullivan, és ugye ki is esett Ding a nagy esélyesek közül, és már csak egy nagy esélyes van hátra, akit még nem láttunk, Neil Robertson, ő majd szintén ma lép asztalhoz, ma egyébként 4 továbbjutónk lesz, és ma már mindenki legalább bemutatkozik az első fordulóban, hiszen délután egyrészt befejezi Marco Fu 6-3-ról Martin Gould ellen, eddig kétszer kikapott Gouldtól a VB-n, kíváncsi vagyok, hogy most legyőzi-e, és ha igen, akkor Sean Murphy-vel fog játszani. És Neil Robertson megkezdi Robbie Williams ellen a meccsét, ők ezt holnap fogja befejezni, mint ahogy este elkezdődik Dominic Dale és Mark Davis mérkőzése, ők is holnap fejezik be, de holnap már második fordulós meccseket is el fognak kezdeni, és este még Mark ellen 5-4-ről lejátsza a második szakaszt Michael Holt ellen, bármi lehet, 50-50 szerintem abszolút, egyáltalán nem érzem esélyesebbnek Mark ellent, mint Michael Holtot. Úgyhogy ezek lesznek ma, jó mulatást, jó szórakozást!